Ilyen zsirodalom, vagy miből főzi, hús miféle. Ha hús, ha zsirodalom, kell 4 kiló. 1 kiló zóda, ilyen kausztika. És azt beteszi az üsben zsirodalmat, kell vizes, vagy hanem ilyen sózaléklév, ha káposztalév, ha palacdzsikalév. Jó, hogy savanyú legyen sós. Mikor az felfőtt, akkor tettem be azt 1 kiló zódát. Ha tettem 8 kilót, tettem 2 kiló zódát. Ha 8 kiló zsirodalmat tettem. Aztán, mikor felfőtt, és tettem jól sót, belé, sót. 2 marokból, úgy 3-val, ha több volt, akkor még többet tettem. Azt ügyeltem oda. Hogy mikor főtt fel, még cseremtettem egy kicsi vizet, de ott kell legyen vizedes, fádes, ott nem futos, vagy hogy mennyi gyűs akkor fát. Ott kell lenni a víz, ott mellettem. És mikor főtt, láttam, hogy ott úgy próbáltam meg, tettem be egy kotyéba, vagy egy margarinos kotyéba. Ha összefogult, akkor jó volt. Szóval nem még főztem. És kész. Hagytam más, vettem le annak a tűzről, és hagytam már, hogy aludjék ezt, hogy hűljön meg. És mikor ezt aludt, akkor vettem ki azt a szoppanyát. És akkor azt vágtam ezt ott az üsbe. Jó lenne, ha lenne tucs üs, nem az alumínium. Tucs. Vagy inox, valami... Nincs ennek egy ilyen Isten. Magdónak vagy a mamom, anyósamnak volt. Most is megmondom, nehez. Tudom, hogy a rozsdát kap. De azt inkább vannak használják a szokkannak. Még volt Helyer Mártonének egy nagy üstik. Hanem inoxbe es jó, hát ilyen más, hogy a humor megeszi a humor kilikot. És akkor.